kicsit lógnak rajtam, Robák, úgyhogy elnézést kívánok mindenkitől, tehát tényleg leugrott most egy 4 kiló legalább rólam, vagy 4-es, most a 4-es fél inkább, jó? Ugye az elmúlt napokban rakattam egy pólót, ugyanott vagyunk, mint az előbb voltam, de nagyon kijöttem a fürdőből. Igazából ezt a videót így totál másképp képzeltem, tehát így, ezt mindig úgy láttam, hogy ezt a videót majd úgy mesélem el nektek, mint ahogy akkor egyébként voltam utána, hogy így egykerekűn megyek, és akkor majd jó elmondom, hogy mi volt, meg hogy volt, és akkor tényleg ilyen borzasztó pozitív érzésem volt. Tehát az elmúlt sok évnyi... szorongásom, frusztrációm után így van érzésem volt, hogyha valami új életet kaptam, amit a felszabadultam volna, mintha... Tehát azt gondoltam, hogy az alól is ott megúsztam. Az volt, megúsztam mindent, és akkor azt mondtam, hogy jó, ez... egy elfogadható ár volt a dolgokért. Jó, úgyhogy ez az alapsztori, innen kezdik, és megpróbálom vidáman mesélni, mert egyébként tényleg vidáman éltem, meg bármi meglepő. Na, és akkor kicsit beszélni kell, most nincsenek itt a lányok, elmentek, beszélünk egy kicsit a heredaganatról. Nem lesz ez most nagyon tudományos, jó, inkább csak úgy szeretnék rávilágítani, hogy ez egy... nem is olyan ritka betegség, tehát így nem nagyon beszél róla senkivel, hogy tehát mit tudom én, kelmetlen helye van, meg az ember a tökéről, meg a pöcséről, a nemi szervére nem nagyon beszélget senkivel, úgyhogy ezt így kussunk valamint, hogy ha aranyérünk van, vagy a hasonló dolgunk a rektális szakaszon megjelenik valami, akármi, vagy viszketesek lukunk, tehát így erről igazából nem nagyon szeretünk beszélni, ami alapvetően rendben van, olyan szinten nincsen, hogyha neked van, akkor így nem tudod, hogy, tehát, hogy nem vagy egyedül ezzel, tehát hogy másoknak is van. Tehát olyan szempontból jó lenne, mindenki beszélne róla, hogy egyik az, hogy van tapasztalatom mondjuk valakinek, hogy el kell menni vele orvoshoz, tehát egy muszáj, tehát egy elkerülhetetlen, úgyhogy minél hamarabb annál jobb, és mindenféleképpen foglalkozni kell vele. Úgyhogy ezért tök jó lenne, ha beszélnénk róla, hogy azért csinálom meg ezt a videót első körben, és ezért is akartam egy éve megcsinálni ezt a videót, mert nekem nincsenek ilyennel kapcsolatban gátlásaim. Aranyerem is volt, azt is kibeszéltem mindenkivel, meg hogy ki milyen krémet használ rá, és hogy ez egy kelmetlen, rossz élmény. Az eltűnt valahol egyébként. Hál' Istennek, hogy a hosszú idő során volt egy pár évet, meg volt Isten, hogy ott egy nem nagyon tapasztaltam. De simán beszélgetek róla, tehát nem jelent gondot. Attól függetlenül eljuthatsz egy olyan szituációba, mint ahol én most vagyok. Jó? De én beszélek róla. Tadám. Na. Tehát a sztori az úgy nézett ki, az kevésbé volt vidám. Farmerba jártam le kosárlabdázni. Farmerba jártam, de egy bővebb, rövid gatyában, lehet, hogy valami kidobar rajtam is volt, és láttátok. Azzal jártam mondjuk pingpongozni. És sokat hajolgattam a pingponglabda után, meg a kosárlabda után, és akkor elkezdtem érezni, hogy valami nem stimmel a erre tájékom, mert olyan... Pont olyan volt, mint hogy egy gatya megnyomta volna, egyszerűen talán mindig, amikor lehajolsz, akkor még egy kicsit nyomná. De ennyi volt összesen, ennyit éreztem, tehát nem volt sokkal több. És azért sem volt extra feltűnő, mert akkor kezdtem el bringázni. Tehát akkor láztam el a bringámat, és nekiálltam bringázni egy kicsit, és azt hittem, hogy tudom én, olvastam ilyet, hogy az ember bringázik, és megnyomja a herét, és akkor se begyullad, aztán azt gondoltam, hogy begyullad egy kicsit, akkor majd magától rendbe jön. Tehát így nem nagyon foglalkoztam vele. És akkor telt egy vagy két hét, a gyereknek pont akkor volt ballagása a bölcsibe, utána meg kezdése, aztán mondtam az előző videóban, hogy ő autista, és akkor egy kicsit egy... azt gondolom, hogy jobban oda kéne figyelnünk nekem, amikor változások vannak, és nem akartam erről lemaradni, amúgy sem, és nem akartam azt, hogyha mondjuk kórházba kerülök, hogy valami történik velem, akkor úgy azt neki valami frusztrációt okozom, és gondoltam, hogy egy-két napon már nem múlik az én életem se. Hát úgy működök, mint minden épp képzelt férfi, félek a betegségektől, és bármit megtennék, hogy elkerüljem, és úgy csinálok, mint az idős nénik, amikor átmennek az úttesten, hogy így nem néznek se jobbra, se balra, mert ha nem néznek oda, akkor nem fog őket elgázolni az autó. Tehát így nagyon-nagyon hajlamosak vagyunk emberek ilyen furcsa viselkedésre. Na, én is ezt csináltam, úgyhogy nem néztem meg a herémet. Így megmostam előre hátra, és így féltem megfogni egyáltalán, hogy akkor most... ezzel most így mi lesz ott, hogy már megfogod, akkor kiderül, hogy baj van. Na, egy időt nem lehetett mit csinálni, és akkor megfogtam, és akkor így egyszer csak így azt vettem észre, hogy így növekszik.
Tehát így jelentősen. Tehát amikor ezt megfogtam is, másfélszerese volt legalább, mint aminek kellett volna lennie, utána meg ilyen pingponglabda méretű, lett utána tojás méretű, és akkor kiszedték azt, azt írták le a papíromra, hogy gyermekököl méretű volt, de most nemrég voltam egy orvosnál, és mondta, hogy én mit gondolok, hogy hirtelen meg tud-e nőni egy gyerekre, egyik pillanatról a másikra, mondjuk egy ilyen kisebb sárgadénye méretűre. Nem tud megnőni, az hosszú idő kell. Tehát nekem is ez a növekedés, ez kellett szerintem. Minimum egy hónap, jó? Tehát minimum egy hónap. Aztán a tököm se tudja, hogy mióta volt egyébként ott probléma az egész törvel. Na, elmentem maszekorvoshoz, ott megállapították, de már úgy érkeztem, és akkor innen megkezd vicces rádok. De már úgy érkeztem, hogy Atikám azért egyre tisztel daganat, rossz indulatú, ki kell venni. És azon se lepődjél meg, azt mondják, hogy van még 2 heted. Tehát így azért tudtad, hogy baj van. Jó ideje tudtad, hogy baj van, és nem mentél semmi után. Csak reménykedj benne, hogy nem lesz soha semmi tüneted, és megúszol mindent, mint ahogy szoktad az egész életed. Bár ez volt az alapvégés. Na, ott volt egy kis kavarás, és most nem akarok belemenni, mert az egy külön téma lenne az, hogy megírja maszek helyre befizetni, most is nem is mondom talán, melyik mindegy, tehát vannak ilyen rendelő intézetek, ahol belefizetsz éves díjakat, meg fél évente fizeted, és akkor van igazából ennek kéne az alap orvosi ellátásnak lenni, elérhetők dolgok, és relatíve gyorsan, mondok egy példát relatív gyorshoz, de egy hasi ultrahang az 4-5 hét, ez a relatíve gyors maszeknál. Ova fizetsz? Viszont szép a hely, igényesebb jóval, mint ezért, tehát arra elküldik a pénzet, hogy nagyon szép helyen legyenek. Azt, hogy megfelelő mennyiségű eszközük legyen, arra nem, egyébként van mindenük, csak hogy megfelelő mennyiségű nincsen valószínűleg, meg kell, meg ki tudnának szolgálni majdnem mindenkit, és nem kell másfél hónapokat várni, vagy lehet, hogy orvosuk nincs, nem tudom, tök mindegy. Lépjünk tovább. Szerencsés vagyok, tehát hogy ezt így hát mondtam már, hogy általában nagyon szerencsés vagyok, úgyhogy sikerült állami helyre bejussak. Megállapították hétfőn, kedv vagy szerd, az volt a tapizós, meg ultrahangozós, akkor kértek egy laborleletet, abban vannak ilyen számok, tumormarkerek, illetve ezeknek a kiegészítő adatai, amiből tökéletesen látszik, hogy az ott micsoda. Tehát az a tumor az egy tumor, és hogy milyen tumor, tehát hogy ez egy eredaganat. Nem tudom azt az orvost elérni, hétfőig vártam, hogy valamit visszajelzen, fölhívni se tudtam, és akkor hétfőn azonnal intézés, szerdán már bent voltam egy állami intézménybe, besítettem, és akkor innen kezd vicces iván a dolog. Nagyon fontos tudni rólam, hogy nem vagyok bátor, mondtad, nem vagy el vagyok, de ez nagyon csúnyán hangzik, tehát én abszolút nem vagyok bátor, főleg ilyenekben nem vagyok bátor. De bátor vagyok, tehát ez nem igaz. Már nincsen ez az alapvető szuperhős természetem jó, tehát hogy nincs az, hogy nekem tök természetes az, hogy én átmegyek a falon, leugrok 100 méterről, vagy csak 5-ről, tehát így nincs bennem. De ha nem lennék bátor, akkor meg se próbálnám, én meg szoktam próbálni a legnagyobb félelmeim ellenére, jó? Tehát inkább félős vagyok, vagy nagyon sok félelmem van, azt hiszem ez a jobb szó, tehát nem bátor nem vagyok, hanem félős vagyok. És el szoktam menekülni bizonyos környezetben és bizonyos viszonyok között. Na, és ezért volt igazán érdekes számomra is, és meglepő kaland ez a heredaganatos történet. Tehát én mentem a kórházba, körülbelül volt 5 perc a főprofesszornak rám nézni. Ultrahang, meg elolvastam, amit a másik is írt, meg ránézett ezért, és akkor mondta, hogy jó, innentől akkor EKG, labor, és tüdő, röggen. Ebből így nekem nem esett le, mert nem nagyon műtöttek 3 éves vagy 2 éves korom óta, úgyhogy ez nem esett le, hogy ez az előkészítés a műtétre, és hogy ez egy elég előre haladott dolog. De szépen nekiálltam végsétán, visszavittem őket, és akkor kaptam egy ágyat, villám gyorsan. Nem mondom, jó, ki bent tartanak, mert mit tudom én, mert hónap után valamit kezdenek velem. Én naív. És akkor befektetek az ágyba, le kellett venni a ruhát, vagy mindent, ezért neki készültem. Egyszer csak így hoztak egy izét is, mikor? Melyiket hozták hamarabb? Nem tudom a sorrendet. Na mindegy, egyszer csak valaki befásiszta a lábam, akkor már tudtam, hogy izé van, hogy itt már műtéti előkészítés van, megkaptam egy infúziót is. Én meg nem ettem, nem ittam semmit egész nap, hál' Istennek úgy mentem be, és akkor úgy teltözdés, mert 11 dél volt. Aztán megjelent egy nagyon szép szemű maszkos hölgy, és akkor mondta, hogy ő az anesteziológusom, és hogy van 2 remek ajánlata, vagy altatás, de azt nem nagyon ajánlja, az nem jó, mert másnap, vagy amikor felébredek, akkor ilyen rosszul hét, émeig, és nem szereti senki, viszont van egy nagyon jó gerincérzéstelenítés, és akkor még kis koktélt kevernek, amit nekem nagyon prima jó kell lenni.
és hogy ezt ajánlja. Tehát, ugye, amikor ezt mondják, így nem nagyon gondolkozó. Persze természetesen az információknak a jelentős része az nem lett elmondva, itt az meg a később elmondom. Na, hogy így kezdődött az egész, akkor már tudtam, hogy aznap műtenek, és nagyon hamarosan. Egyszer csak megjelent két pajkos fiatalember, hogy akkor ők most visznek. Tehát egy szép tavasz idő volt, hogy én az ágyat, amit kiválasztottam, az az ablak mellett volt, hogy befeküdtem az ablakon, és három ágy volt egymás mellett az ágyak, mert ezek a modern széles ágyak. A szoba viszont nem volt kitalálva, tehát ezt előtte építették, mert nagyon prima ágyak lettek, úgyhogy hát nem anyáztak, de közel voltak ahhoz a szinthez, és mondták, hogy legközelebb ne az ablak mellé, tehát és tök mindegy, hogyha a következő két hónap után az meg az ablak mellé fekszik, úgyhogy valaki mindig az ablak felé lett volna. Nekem meg az volt szimpatikus, hogy tényleg nagyon szépen sütött a nap, és én hát miért ne élvezzem ezt a részét a dolognak, jó? Na és akkor elkezdtek kitolni. Vártam a pánik megjelenését, tehát hogy pánikon beindul, és akkor majd lesz valami, de hogy így igazából nem. Beszélgettem ezekkel a fiatal emberekkel, hogy milyen a kórház élet most itt a Covid alatt, meg mi van velük, meg hogy mennyire vannak túlterhelve. Tehát ilyen tétkézláb dolgokról beszélgettünk. Mondom, most üljek csendbe, az nem én vagyok, hogy ilyen csendbe írok. És akkor így amikor mentünk, egy kérdeztem, hogy mikor szoktak az emberek így bepánikolni, és akkor mondták, hogy hát még alaki ide, hogy nem itt igazából. És akkor leértünk a videószoba előtt, és mondták, hogy akkor itt. Hát így vártam, nem sikerült bepánikoljak, amit szintén csodálkoztam, mert így vártam, bepánikolok, fölpattanok az ágyról, és elszabadok. Tehát így ezt így kristálytisztán láttam magam, hogy valami ilyesmi fog történni, hogyha rám jön egy pánik, hát nem maradok itt egy percig sem, aztán szarok én erre a műtétre, meg mindenre, úgyhogy itt se leszek. De nem történt meg. Na akkor megjelent, kijött a műtős fiú, vagy műtős segéd, nem tudom, hogy hívják. Kijött, és akkor így megnézett lent, és akkor... Téged nem borotváltak le, hát mondom, azt hagyjam, hogy nem borotváltak le, én sem borotváltam le magam, mert mondom, én azt hittem, hogy csak egy vizsgálat jövök be, azt max azt mondják, hogy jövök vissza egy vagy két nap óra, és akkor majd műtelek. Úgyhogy nem borotváltak le, és ugye teljes dzsungel meg volt hagyva, tehát egy teljes dzsungelbe ott ücsörögtem, erre elválasz nekem borotvált, hogy ő leborotvál engem. Mondom, ácsi, mondom, így még nem vagyok megműtve, és tökéletesen mozgásképes vagyok, úgyhogy ezt így nem szeretném, mert így azt mondtam, hogy azon kellemetlen lenne. És mondtam, nekem nem. Én ezt csinálom napi szinten, mondom, jó, akkor maradjunk, hogy nekem roppant kínos és kellemetlen lenni, no pláne, hogy meg tudom magamnak csinálni, úgyhogy ez a műtő ajtó előtt szörtelenítettem magamat has középtől comb középig, mert hogy addig kellett toljál magadról mindent, hogyha egy ilyen műtétre kerülsül, tehát így fúra szépen csupaszra kell tenni magadat, hogy ne szedj össze fertőzéseket, attól függetlenül össze lehet szedni fertőzéseket, de ez az alapja az egésznek, úgyhogy lecsupiszettem, hogy nem volt nagyon időm nekem egyébként megijedni, meg így várni valamire, mert kértem tőle egy kis kendőt, hogy azt rakjuk legalább a seggem alá, hogy a lehulló szőr az ne a műtéti ágyon legyen, hanem itt akkor, hogy megvált voltam rakva az ágyra, amit betoltak. Hanem mondom, hogy nagyjából tartsuk ezt a felületet, amennyire lehetséges tisztelni, hogy ott válkoztam. Ezek után betoltak, mondták, hogy majd akkor biztos, hogy mondtam, hogy nem pánikoltam, de akkor mondták, hogy majd biztosan akkor betolnak. Hát betoltak, ott se sikerült bepánikoljak. Amit én nagyon csodálkoztam, már nagyon vártam, hogy be fogok pánikolni, és igazából nem történt meg, hál' Istennek, tehát most már utólag azt mondom. Mert voltak ilyen hűvös van bent, és ilyen nagyon kupi volt mindenhol, tehát azt hittem, hogy ez egy ilyen rendezettebb tér, hát nem volt ez, tehát itt tényleg kupi volt minden irányba körülöttem. Mindegy, és akkor utána nekiálltam a két anesztezió jogosra beszélgetni, nem bocsánat, először még volt az utolsó előtti pánikra lehetőség, közölték, hogy akkor most kapok egy gerincérzést, és abból is a spinálisat, nem pedig az epidurálisat, hanem a spinálisat. Ha jól értelmeztem, akkor az epidurális az, amit így inkább a felszínhez közel adnak, az epidurális, amit meg mélyen adnak. Az epidurálást használják a terhességnél, mert ott nem kell olyan szintű érzéstelenítés, mert ugye érezni kell a kismamának, a babának a kijövetelét, meg az összehúzás, hogy mit tudom én, tehát ott az nem kell. Itt viszont azt akarják kérdeni, hogy semmit ne érezz így deréktól lefelé. Na és valahol itt közölték velem, hogy egyébként 9 óráig nem fogom érezni a lábam. Na, mondom, az én pszichémmel, az én gyönyörű szégeséges pszichémmel, mondom, akkor az lesz benne, hogy na, akkor le is bénultam, és örökre így marad, úgyhogy nem mondom, egy újabb lehetőség, ahol bepánikolhatok. Mondják, hogy lazítsam el magamat, fogok érezni egy áramütést, de meg nem mozduljak. Hát mondom, az csodálatos, a gerincembe érzek egy áramütést, és nem mozduljak meg, úgyhogy fasza lesz. De tényleg valós sikerült totál